A Krisztus hívők egységéért hirdette meg idén is, január 15 és 22-e között az ökumenikus imahetet a Magyarországi Egyházak Ökumenikus Tanácsa. A tahitótfalui baptista imaházban tartott istentiszteleten Marton Zoltán plébániai kormányzó hirdetett igét. Az ökumenikus ima alkalmon elsőként Váradi Antal baptista lelkipásztor köszöntötte a híveket. Folytatjuk a hét témáját. Tanuljatok jót tenni, törekedjetek igazságra, Ézsaiás 1.17 alapigéből kiindulva. Hogy győzted le bűnét, lemostad szégyenet, a mennybe ajtót nyitottál, és behívtál el. Értem, adtad életed, értem, adtad életed, tiéd vagyok ma már. Mostad szégyenem, mennybe ajtót nyitottál, és behívtál engem. Ezt követően Marton Zoltán plébániai kormányzó Szent Márk könyvéből olvasta az evangéliumot, a gazdag ifjú esetét Jézussal. Jó mester, mit tegyek, hogy elnyerjem az örök életet? Miért mondasz engem jónak, kérdezte Jézus. Senki sem jó, csak az Isten. Ismered a parancsokat, ne ölj, ne törj házasságot, ne lopj, ne tanúskodjál hamisan, ne csalj. Tiszteld apádat és anyádat. Mester, válaszolta, ezeket mind megtartottam korai ifjúságomtól fogva. Jézus ránézett és megkedvelte. Valami még hiányzik belőled, mondta neki, menj el, add el, amit van, és az árát oszd szét a szegények között, így kincsed lesz az égben, aztán gyere és kövess engem. A történet azt mutatja, hogy milyen nehéz a gazdagnak Isten országába jutni. Istennek azonban minden lehetséges, mondta ige hirdetésében Marton Zoltán. Talán mindannyiunk nevében fölteszi azt a nagyon fontos kérdést, hogy mit kell tennem, hogy üdvözüljek? Mit kell tennem, hogy elnyerjem az örök életet? Vagy ahogy az egyik katolikus könnyűzenei dicséretünk is fölteszi a kérdést, Mester, mit tegyek, hogy életem legyen? Mindannyiunkat igazából, akár tudatában vagyunk, akár nem, ez foglalkoztat, hogy hogyan juthatunk el az üdvösségre. Hiszen mindannyian úton vagyunk, és küzdünk a saját gyengeségeinkkel, tette hozzá. Az üdvösség, az Istennel való bensőséges élet a belépést jelenti számunkra az Istennel való szeretett közösségbe. A jó hír az, hogy legalábbis mi úgy gondoljuk, hogy azért ez már itt a Földön is elkezdődik. Nem úgy kell elképzelni a földi életünket, hogy az egy pontgyűjtögetés, és hát majd aztán a Jóisten a mennyországban, az ő örök országában elkezd minket szeretni, hanem ő már itt a Földön arra hív bennünket, hogy elnyerjük az életet, hogy elnyerjük az örök üdvösséget. Ez azonban nehezen megy számunkra. Hol Isten szeretetében maradunk, hol pedig eltávolodunk tőle. A földi életünk azonban felkészülés csupán az üdvösségre, amire az ökumenikus Rozsé testvér szerint Isten gyengéden hív. Hogy Isten nem erőlteti rá magát az emberre. A gazdag ifjú kérdésére a válasz nem egy diktatórikus Istentől származik, aki megmondja, hogy ezt csináld, és akkor elnyered az örök életet, hanem nagyon nagy teret kap a gazdag ifjú, vagy hát kapott volna, hogyha tovább küzdött volna, hogy ő maga találjon rá a szabadulás, illetve a szabadság útjára, az Istenhez vezető útra. Az Istentől kapott szabad akaratunk ugyanis az emberi létünk alapja. Nem egyfajta kisisteneknek lettünk teremtve, húzta alá plébános, hanem embereknek. Létezésünk fundamentuma az élő Istennel való kapcsolat, mondta Marton Zoltán, aki ige hirdetését imával zárta. Minden irgalmasság Istene, szeretnénk felfedezni szerető szívedet,
amivel újra és újra közelebb vezetsz magadhoz. Szeretnénk elengedni mindazt, ami akadályoz abban, hogy a nyomodba szegődjünk, és kövessünk téged életünk odaadása által. Amen. Ezt követően Árvavölgyi Béla református lelkész vezetésével közösen imádkoztak a hívek, majd a zenei szolgálat zárta az ima alkalmat. Mellé ültetni hangodat hallani.